Sziasztok, üdvözlök újra mindenkit sok szeretettel a csatornán. Örülök, hogy itt vagytok velem, az újonnan érkezetteket is szívből köszöntöm. Ebben a videóban szeretném nektek megmutatni az elmúlt heteknek, inkább jól mondva hónapoknak a vásárlásait, miket szereztem be, amikor akciók voltak nálunk, amondó vagyok, hogy akkor kell vásárolni, amikor van, amikor jó áron van. A mai videó témája haul videó lesz, amit én az elmúlt hetekben szereztem be, jól mondva hónapokban gyűjtögettem nektek azokat a termékeket, amiket beszereztem. Voltam a Zarában, nagy leárazások voltak, onnan is mutatok egy pár dolgot, amit most láthattok rajtam, ez a gyönyörű szép baba púder rózsaszín blazer, ezt is ott vásároltam. Rendeltem a Douglas-tól, TK Maxx-ben is jártam, különböző egy pár parfümöt is be fogok nektek mutatni, és szépségápolás, bőrápolás és sminkek természetesen. Kezdjük akkor szerintem azzal a témával, amit titeket is nagyon érdekelhet, viszont nálam kevésbé szokott téma lenni, az pedig nem más, mint a divat. Nem vagyok nagy trendkövető, viszont néha napján én is szeretek felöltözködni, csinosan kinézni, és ez a blazer szerintem tökéletes. Kicsit szűk, viszont nagyon tetszik nekem a színe, ez a púderes pasztel rózsaszín, ami most nagyon divat lesz szerintem majd a tavasszal. Ha jól emlékszem, 60 euró helyett én fizettem 15 eurót, hogyha emlékszem az árakra, vagy rajta áll, akkor majd meg fogom nektek említeni, és szerintem ez nagyon szép és csinos, hosszú is, leér egészen a fenekem alá, nem tudom, hogy most így mennyire látjátok. Választottam még egy nadrágot is, szerencsére voltam méretemben. Mutatom nektek a nadrágot, amit választottam hozzá. Hasi részen nem egészen előnyös ez a nadrág, ez a fazon. Esetleg tökéletes lehet majd valamilyen nagyobb alkalomra ezzel a blazerrel együtt, például ahogy most is hordom, viselem. 50 euró is volt az ára, és én fizettem érte 10 eurót. És szerintem ez nagyon-nagyon megérte, és ezzel a blazerrel szerintem tökéletes, nekem nagyon tetszik. Vásároltam még egy blúzt is, ez az eleje, de ilyen hatalmas, nagy megkötős, masni körbe a nyaki részen, meg lehet kötni, és olyan különleges a mintázata, ami egy kicsit visszafogott a színe is, nem túl élénk, szerintem tökéletesen passzolna ma is ezzel a blazerrel, ami most rajtam van. MS a mérete, és 50 euróba került eredetileg 50 euróba került az ára, amit én drágálok, és én 10 eurót fizettem érte. Egyébként ez a sok vásárlás annak is az eredménye, hogy volt nagyon sok ajándékutalványom, ugye karácsonyról is, és például a Zarába is volt, a Douglasba is volt, és ezért is gyűlt össze. Douglasba még annak idején kaptam egy ajándékutalványt, viszont most váltottam csak. Én pedig még mindig nem viseltem ezt a csizmát, amit szintén csak a Zarában vásároltam. Ez egy műbőr csizma, és hogyha jól emlékszem, akkor 60 euró helyett volt, hát ő is egy ilyen 9-10 euró volt nekem az ára, amit én fizettem érte. Problémás szokott lenni a lábam, nem sok cipőt visel el, valamelyik feltöri a sarkát, vagy a nagylábújamnál, és szerencsére ezt már hordtam a napokban, nem törte fel, és nagyon jól bírta. A csizmához vásároltam még egy kabátot is, egy műbőr kabátot, ami hasonló stílusban, én imádom a bőrkabátokat, és hasonló stílusban, egy kicsit oversize. Hailey Bieber is hasonló kabátot viselt az egyik képén, én beleszerettem, és az emlékeimben maradt, most még egy darabig biztos, hogy tudom majd viselni így a tavasszal. A Douglas-tól is rendeltem. Most az első termék, már kipróbáltam, a NARS-nak a Soft Matte Komplet alapozója. Medium 1-es árnyalat, ami nekem sötét, nagyon sötét, én reménykedem benne, hogy a nyáron jó lesz. Jelenleg keverem, ma is kevertem egy nagyon világos, szinte fehér színű alapozóval. A használat előtt össze kell rázni, mert nagyon folyékony az állaga, és vigyázni kell vele, mert ki is fut, és én így szeretem tárolni, és nem pedig így, mert nem igazán tudom ajánlani, nem túl praktikus. Soft Matte Punjab, ha jól mondom, médium 1-es árnyalatban, ami nekem most nagyon sötét, bízom benne, reménykedem, hogy nyáron talán ez lesz az én színem. Direkt használtam önbarnítót, csak hogy ezt az alapozót ki tudjam próbálni, és imádtam a matt finishét, nagyon sokáig szép volt tőle a bőröm, nem is volt maszkos, nem éreztem azt, hogy ragad és tapad, és egyből utána zsírosodna, hanem jó pár órát kibírt, és ez nekem nagyon fontos, tetszik nekem. Valószínűleg, hogy egy másik árnyalatban is meg fogom majd venni. A Refektot Célnak egy Saline Solution Cox Sides Lösung, egy sóoldat,
ami azt írja, hogy alapos tisztításhoz és Reflectocil Brow and Less Styling Service alkalmazása után. Előtte és utána tisztítás, mielőtt én szoktam használni ennek a márkának a szemöldökfestékét, és én nagyon szeretem magamnak laminálni is a szemöldökömet, és ez a termék szuper lesz majd hozzá a tisztításhoz, előtte és utána, és közben is. Már egy-két éve nem vásároltam újra, és mostanában újra szeretek szivacsokat használni. Volt időszak, hogy ecsetek, volt, hogy szivacsok, és tudjátok, hogy nekem annak idején nagy kedvencem volt, és még mindig az originál Beauty Blender. Használtam beauty blendereket az drogériákból is, de semmelyik nem jött a közelébe sem, amire azt mondták, hogy dupja vagy hasonló lehet, az sem, úgyhogy én újra vásároltam a Douglasnál ezt a kis beauty blendert, amivel remélem, hogy nagyon sokáig ki fogok jönni. Szivacs nagyon tartós, amire azt mondják, hogy a drogériákból dup lehet, az vagy keményebb, vagy nagyon hamar szétfoszlik, és ez a beauty blender, akárhogy is nyúzom, nagyon sokáig elég szokott lenni, és nekem ez most kellett, mert kicsit megváltozott a sminkelési technikám, és ahhoz kellett egy szivacs, nem pedig ecset, úgyhogy a Beauty Blender mellett döntöttem, régi új kedvenc. Amire szükség lesz majd most így a tavasszal és a nyáron is, de egyébként az évnek a 365 napján fontosnak tartom a fényvédelmet, ami mellett döntöttem, ez nem volt egy olcsó fényvédő, viszont Shiseido. Imádom a márkát, benne volt éves kedvencekben is nálam, hogyha nem láttátok, akkor majd fel fogom nektek linkelni. 50 ml tartalmaz az a kis fényvédő, 50 faktoros, és nagy reményeket fűzök hozzá. Én azt várom el tőle, hogy ne színezze fehérre az arcomat, ne zsírosítsa gyorsan a bőrömet, és igen, hogy védje az arcomat természetesen. Jó véleményeket olvastam róla, és úgy döntöttem, hogy akkor most beinvestálok egy jobb, kicsit drágább fényvédőbe. 30 € volt az ára, bizony drágább, mint a drogériás. Korábban a drogériákból választottam, viszont 100%-osan egyikkel sem voltam teljesen megelégedve. Egy márka, amit én nagyon szeretek, nem más, mint Anastasia Beverly Hills, ez pedig egy régebbi terméke, ami még nekem nem volt meg soha, a Deep Brow Gel. Ez egy géles szemöldök formázó, ami megszínezés, és tartja a formáját 2 az 1-ben, ami nekem tökéletes, mert csak felkefélem, és már ott van rajta a szín is, tartós is lesz, nagyon remélem, az árnyalat pedig, amit én mindig vásárolok tőlem, vagyis jelenleg ceruzában használtam a taupe. Szőkehajúaknak rá van írva, hogy taupe. Kicsit pasztás, de igen. Remélem, hogy jó lesz és működni fog. Nagyon sokan szeretik, évek óta a piacon van, én még ezt nem használtam. Korábban mindig a drogériákból vásároltam, ott is van egy kedvencem, a L'Oréal Paris-tól használom most az Age Perfect-nek a szemöldök formázóját, hasonló színezett, géles tartós szemöldököt tudok vele elkészíteni. Egy régebbi termék, tudom, hogy vannak újdonságok, és amikor én rendeltem, akkor is kijött már az új kollekció, már akkor is lehetett kapni a Charlotte Tilbury-nek az új rúzsait, viszont én mégis egy régebbi verzió mellett döntöttem, az pedig a Hot Lips Dance Floor Princess az árnyalatnak a neve. Ilyen kis piros színű leopárd mintás, nagyon nehéz, exkluzív, igazi minőségű a csomagolása, és ahogy én szeretem, a rúzs maga színe. Biztos vagyok benne, hogy nekem is nagyon jól fog állni, hogyha nem más, akkor egy szájceruzával, mert én mindig imádok szájceruzákat is használni, és beleszerettem ebbe az árnyalatba. Valakinél láttam videóba, és azt mondtam, hogy rúzsból nincs hiány, viszont én ebbe beleszerettem ebbe az árnyalatba. Givenchy Prisme Libre púdere, ami a 2. számú Satin Blank. Micsoda exkluzív, 4 szint tartalmazó púder, amit, hogyha összekeverek és kiütögetek ebbe a kis kupakba, akkor összekeveredik a szín, és állítólag ettől egy olyan blurring effektet tudunk az arcunkra varázsolni, és mattét is, és én ebbe beleszerettem. Én azt mondtam, hogy ez nekem kell. Úgy is kutattam és kerestem egy jó púder után, úgy döntöttem, hogy őt fogom megvásárolni. Remélem, hogy nekem is annyira fog tetszeni, mint amiket hallottam róla. És hogy a márkánál maradjak, mert még valami felkeltette onnan az érdeklődésemet, és még a korrektorát is megvásároltam hozzá, hogyha lúd, akkor legyen kövér. Nagyon sokan ajánlották ezt is.
szintén csak a Prisme Libre Givenchy korrektora, ami egészen nagy, nem is tudom, hogy hány milliliter tartalmaz, 11 milliliter, és az N95-ös árnyalat. Szerintem nekem tökéletes lesz, szivacsos feje van neki, elég nagy a szája is, hogy nem tudjak összekenni mindent vele, szerintem praktikus, óriási mennyiség, mármint összehasonlítva a többi korrektorommal, amik vannak nekem. Nem próbáltam még ki, nem tudok róla véleményt mondani, de hogyha fogok tudni, akár pozitív, negatív, akkor nem fogom magamban tartani. Úgyhogy ennyi lett volna a Douglas-os rendelésem, ami a sminkeket illeti. Menjünk tovább akkor a TK Maxx vásárlásaimmal. Ez egy outlet, a világ összes tájáról vannak itt termékek. Nem tudom, hogy ismeritek-e a márkát. Kate Somerville. Kate Somerville Beautylish, Call Beauty-n tudtok rendelni Angliából. Viszont nagyon-nagyon drága a márka, olyannyira, hogy én nekem eszembe sem jutott soha, hogy tőle vásároljak bármit is, viszont most olyan kedvezően volt egy akciós áron, amiből még lejött az akció, hogy nem tudtam otthagyni, és megvásároltam ezt a Kate Somerville Skin Healed Express szérumot és krémet, ami nagyon-nagyon-nagyon gyönyörű, ez még a karácsonyi csomagolás, egy szérum és krém, amit említettem. Total Repair Cream, egy bőr helyreállító krém, szerintem idősödő bőrre, ami peptidokat és ceramid komplexet tartalmaz. Én inkább szerintem éjszakára, vagy akár nappalra is fogom használni. Kicsomagoltam már, így néz ki, és amikor leveszem a kupakját, megnyomom, és itt középen pedig kijön belőle a krém. Elég fancy, és nehéz. Nagyon-nagyon-nagyon nehéz ez a termék, és itt van hozzá tartozó szérum. 30 ml-es, és ő is nagyon nehéz, kupakos, nyomós, tökéletes. És én már alig várom, hogy elkezdjem használni, beépítsem az én kis rutinomba, nem minden nap fogom, hanem heti 2-szer. Gondoltam először, és majd meglátom, hogy fogok rá reagálni, de amikor én ott jártam, akkor rengeteg Kate Somerville terméket lehetett ott találni, és luxus exkluzív márka, retinol. Én egyébként kicsit tartok a retinoltól, mert termékek, amiket eddig használtam, én másnap úgy éreztem, hogy pattanások jöttek ki rajta, és az egész bőrképem abszolút nem volt szép egyenletes. Még nem használtam, valószínű, hogy előtte jól össze kell rázni. Aha, le kell venni a kupakját, összerázni, és utána szerintem az arcomra fújni. Logikus, nagyon jól néz ki. Nincs jelenleg a fürdőszobában retinolos termékem, ami volt, attól megváltam, mert úgy éreztem, hogy abszolút nem jó az én bőrömnek, vagy csak azoktól a márkáktól, amiket én használtam. Hogyha tudtok egy nagyon jó retinolos szérumot, vagy krémet nekem ajánlani, ami nektek bevált, akkor nyugodtan ne tartsátok magatokban. Következő, amit vettem a márkától, 5 euróba került, 11 euró helyett. Ez egy mini arclemosó. Ezt is ajánlás után vásároltam meg, lehetett kapni a nagyot is, viszont ez a 30 millis, amikor elutazunk, vagy nyárra, vagy nyaraláskor, a Goat Milk Moisturizing Cleanser. Bízom benne, hogy jó lesz ő is. Igen. Ez egy 30 faktoros fényvédő krém, amit azért vettem meg, mert megtetszett, 50 ml-es. Később olvastam itthon, hogy minerál sunscreen. Minerálokat nem szeretem, mert az a tapasztalatom vele, hogy fehérre színezik a bőrt. Én őt egyszer használtam, és nem volt vele gondom, képzeljétek el. Az eredeti ára 54 euró, amiért vásároltam, ez pedig 13. Már kipróbáltam, és akkor nem volt vele gondom, remélem a későbbiekben sem lesz. Nekem eddig rendben volt. Christian Breton Paris, és ez egy intenzív 3-szoros hialuron szemkrém, egy számápoló krém, ami nekem most van, az el fog fogyni, ezért is volt szükségem egy újabbra, ez pedig 55 euró helyett került 9,99 €-ben. Remélem, hogy a hatékonysága is ugyanaz lesz, mint amit ígér a termék, és ezeket a kis apró bráncokat kicsit finomítja majd. Nem tudom, hogy ismeritek-e a márkát, vagy használtatok már, próbáltátok-e már. A Müllerben lehet elvileg kapni. Nálunk mindig van a TK Maxxben különböző krémek is, egészen több 100 eurós krémekig az eredeti ára, és a szem ápolójából is volt egy pár, én ezt a lilát választottam. A TK Maxxben egyre többet látok, sőt a drogériákban is koreai
koreai arcápolási termékeket, és ismerem a Corks márkát, annak idején volt tőlük több mindenem, és arclemosom is nagyon tetszik, és ez pedig egy AHBH hámlasztós tonikja, ami sprés változatban van, a vattára is lehet, vagy közvetlen az arcunkra, és én ezt újra vásároltam. Koreai oldalakon, vagy külföldről, hogyha rendeltek, különböző oldalakról szerintem ugyanennyibe kerül az ára, ez nem volt olcsóbb, viszont hogyha már ott volt, elhoztam, mert hámlasztóm mostanában nem igazán volt, és szeretem a márkát. Amíg annak idején emlékszem rá, szappant is vásároltam, viszont nekem ez nem tetszik, 2,50 € került 3 darab óriás szappan, karácsonyos az illata, mint a mézes kalács, viszont ilyen barna, és az a baj, hogy megfogja a csapot is, nyilván lejön róla, de mindig is újra kell takarítsam, hogy szép tiszta legyen, és megfogja még a szappantartót is, mert ilyen csokoládés színű. Én erre nem is gondoltam, hogy ilyen probléma lehet vele. Ez egy kisebb csalódás, úgymond, illatosító. Egyet már kipontottam, nagyon hamar elpárolog, és elinnan az illata. Fahéjas, karamellás illatú, még karácsonyi csomagolás, de hogyha leveszem róla a díszeket, akkor így is simán lehet majd a szobában. Nagyon hamar elpárolgott nekem, ami megvolt. Különböző illatokat tartalmaz ez a parfümszett, amit a páromnak találtam. Ez egy angol márka, és 14 € került, 41 helyett. 6x10 ml tartalmaz, összesen 60, és különböző illatok. Gondoltam, hogy jó lehet nekem is. Unisex esetleg, de nem, ez nagyon-nagyon férfias. Ez a szett, úgyhogy magamnak nem. Magnolia, Ginger, Bamboo Vetiver, Bourbon Mandarin, Amber, Urwur. Oké, különböző illatok páromnak, majd meglátom, hogy fog-e neki tetszeni. Ha jön a tavasz és a nyár, akkor ez nem hiányozhat nálam, ez az illat, a Frangipani monoé olajat tartalmazó illata, Made in France, francia márka, és ez a mennyiség nekem jó sokáig elég lesz, 500 ml, szerintem egészen augusztusig, nyár végéig, és imádom ezt az illatot. Lehet, hogy parfümben is be fogom szerezni, hasonló Frangipani illatot, azt hiszem, hogy van a Yves Rocher-nak is. Imádom. Szoktak lenni jó sminkek, sminkmárkák is, találtam Anastasia Beverly Hills-től is termékeket, pirosító triót, palettát, szemhéjfesték paletta, ami nem is olyan régi, képzeljétek el, na de van elég palettám és sminkem, és amire szükségem volt, az egy szempilla spirál, mégpedig egy ilyen mini, és 12 € helyett volt 3. A Zoévának ez a kis mini szempilla spirál. Az illatok és a parfümök, én az elmúlt évben, és most is egy párat beszereztem, nagyon szeretem az illatokat. Tínédzser korom illata, amit újra felfedeztem valaki által, vagy egy képet láttam róla, szerettem volna megvásárolni a parfümöt, viszont már régen kivonták, és nem lehet kapni, vagy ha lehet is, akkor az ára felszökött a csillagos egekbe, mint ahogy az lenni szokott. Testápolóját találtam meg ennek az illatnak a parfüm helyett, és nagyon olcsó volt, 10 € tudtam megszerezni. Két Moss illatát. Tínédzserkorom egyik kedvenc illata volt, egy nagyon gyönyörű, rózsás, virágos illat, ami a tavaszra tökéletes, viszont a parfüm, hogyha jól láttam, akkor egy 30 ml-s ilyen 50-60 ezer mozsok, amit én nem. Azért annyira nem. Tavaszra fantasztikus. Este, amikor bekenem magam, akkor ettől illatozik az egész lakás. Én még amikor reggel felkelek, akkor is érzem. Hát, igen, hogyha a parfüm nem is, de legalább a testápolóval is meg vagyok elégedve. Örülök neki, hogy meg tudtam szerezni. Parfüm a Zarának, ami egy régebbi illat, lehet, hogy már manapság nem is lehet könnyen beszerezni. Akciós volt, olyan régen szagoltam bele, és ez egy púderes illat, nőies, púderes, tényleg, de erőteljes. Régebben vettem már körülbelül 1,5 hónapja, viszont a parfümöknél mindig meg kell várni, hogy az illat megérjen az üvegben, ahogy tároljuk, és egyre intenzívebb és erősebb lesz. A Love by Kilian márkának a dupjához, vagyis hozzá hasonlították, és annak lehet egy ilyen testvér illata. Nekem ez nagyon tetszik. Tényleg púderes, elegáns, nőies, finom visszafogott, de mégis intenzív. Intenzívebb lesz, ahogy áll és érlelődik benne az illat, valószínűleg, hogy a színe is meg fog egy kicsit változni,
és én mindig hűvös helyen tárolom szekrényben erzálva a dobozában a parfümöket. Eddig még nem volt olyan érzésem, hogy valamelyik esetleg megromlott volna, semmiképp nem ajánlom nyírkos, párás helyen tárolni a parfümöket, mint például a fürdő, az nem jó a parfümöknek, bizony, parfüm. De én imádom őket is. Ez egy új hobbi. Új szenvedély, új hobbi, ezért is szereztem belőle már most egy párat. A következő szintén Zara parfüm, a napokban szereztem be újdonságok, rengeteg újdonság van a Zara polcain, ami nekem megtetszett, és azt mondtam, hogy ez valami más, ez valami különleges, nagyon finom illat, az pedig nem más, mint a Pistachio Infusion parfüm, ez pedig a kisebb kiszerelésben. Én szeretem, hogyha minél kisebb a kiszerelés, főleg amikor még nem ismerem az illatot. 30 ml 13 euróba került, és ez valami bombasztikus. De ez valami más, egy igazi édes, gourmand illat, pisztácia fagyi. A tartóságához még nem tudok mit szólni, mert most bontottam ki, és fújtam belőle egy pár fújást a napokban, úgyhogy mindenképp adjatok időt a parfümöknek, hogy kicsit megérjem, és utána még fantasztikusabb lesz, és ez az illat, ezt nem is tudom nektek, hogy leírni, majd mindjárt, kikeressük a újdonságot, mindjárt lemerülök, basszus. Dominál benne a pisztácia illat, és van egy kicsit tonkabab, és egy kis iris, virágos illat, de ennek a harmóniája együtt igazán gourmand, édes, nőies, aki szereti az édes illatokat, és a különleges, ez valami más. Hasonlót én még sehol nem szagoltam. Nagyon finom. Jaj, szagoljátok meg, menjetek be a Zarába, örömködjetek, szagolgassatok, fújkáljatok meg. Nagyon-nagyon-nagyon sok illatuk van, és tényleg nagyon jó áron. Régi új kedvencemet vásároltam újra. Tipikusan az az illat, amit tudni kell használni. Valaki vagy szereti, valaki kimondottan rosszul van tőle, és már unja, mert hogy minden második emberen ez az illat van. Lehetséges. Amit annak idején már mutattam nektek, láthattatok nálam, valaki szereti, valaki pedig pont az ellenkezője, ki nem állhatja, minden második nőn ez van. Na, melyik lehet ez az illat? Nagyon édes, virágos, és rengeteg dúpja is van, már én is mutattam nektek a drogériákból is, viszont nekem kellett az eredeti, az igazi, utánozhatatlan Lancôme La Vie Belle. Én szeretem. Néha napján bizony, főleg most tavasszal, és fantasztikus áron jutottam hozzá, nagyon erős, brutálisan intenzív, és ez csak egyre erősebb lesz. Úgyhogy azt tudom javasolni nektek, hogyha megvan ez a parfüm, csak egyet. Ebből csak egyet szabad fújni, nagyon sokan úgy csinálják, hogy és akkor nyilván nem szereti az ember, más sem szereti, tolakodó, erőszakos, erőteljes, és nem. Egy darab fújás, én is amikor megérkezett, egyet fújtam, és tényleg elég volt 2 napra az illat. Kedvező ára jutottam hozzá, és nagyon örülök, hogy újra megvan a kollekciómban. Otthon voltam Magyarországon, és volt egy ilyen illat ikerpár, Duft Zwillingnek hívják nálunk, nem is tudom melyik márka volt, teljesen mindegy, ismerősemnél karácsonykor megszagoltam, és nagyon-nagyon megtetszett nekem. Kérdeztem tőle, hogy ez melyik lehet vajon, melyik lehet az originál, az eredeti, és nekem valahogy egyből egy márka jutott az eszembe, amit én még soha nem szagoltam, nem is ismerem, de valamiért annyira exkluzív volt, annyira luxus illat, hogy egyből egy márkával kapcsoltam össze. És eltaláltam, képzeljétek el, Givenchy. A Givenchy, és az illat pedig egy klasszikus Lingerie. De én ezt nem ismertem, még nem is szagoltam korábban soha, szerettem volna az eredetit beszerezni, és szerencsére egy ilyen mini, ami 10 ml tartalmaz, meg tudtam vásárolni, szuper kedvező áron, és ez egy igazán klasszikus illat, 20 éves, 20 éves lányokon én valahogy nem tudom elképzelni, vagy az, hogy nekik esetleg tetszhet-e, inkább ez egy érett, nőiesebb illat, amihez fel kell érni, de akár 45 pluszos dámáknak 1957-es Lingerie illat modern interpretációja. Fás és virágos illatjegyekkel, ami gyömbér,
fehér virágok, jázmin, narancsvirág, tubarózsa harmonikus keveréke, és a vetiver és a pacsuli. Egy nő fekete ruhában, piros rúzsal, tűsarkúval, klasszikus Chanel táskával belép egy terembe, és mindenki ráfigyel, hogy itt vagyok, magabiztosságot mutat, és tényleg ez egy klasszikus illat. Nem melegebb időszakokra, inkább amikor beköszönt az ősz, vagy hidegebb, bár erre nincs szabály, ezt csak én tudom így elképzelni. És mutatok nektek még egy parfümöt, ez lesz az utolsó, ez pedig egy nagy szett. A márka pedig a Versace. Én nagyon szeretem ezeket a kisebb kiszereléseket, mint például 10 ml, vagy ami itt is van. Még ki sem bontottam, teljesen új. Őszintén megmondom, hogy én már most így ezeket a parfümöket szagolgatva, ez így már sok lesz, és az orromnak már, viszont ez egy tavaszias, virágos illat. Igen, ez a Bright Crystal, egy klasszikus. Ha jól érzem, ezek után már citrusos, próbáltam, nagyon tetszik, van a hozzájáró doboza is hozzá van, ha esetleg valamelyik nem tetszem, akkor szépen beleteszem és tovább ajándékozom, de ez eddig nekem a kedvenc, és a rózsaszín is tetszik, ez a kettő is tetszik, de majd még ezt fogom későbbiekben is kipróbálni, majd későbbiekben is kipróbálom külön-külön, amikor nem lesz rajtam már ennyiféle illat, és akkor sokkal jobban meg tudom majd állapítani, vagy véleményt mondani róla. Itt a tavasz, itt a jó idő, mindenkinek egyre több az energiája, végre kezdünk kijönni ezekből a beteges időszakokból is, ami nálunk is volt sajnos, mint a gyerekek is, és párom is kicsit beteg volt az elmúlt időszakban. De remélem, hogy hamarosan tudok majd egy újabb videót is nektek hozni, addig is írjátok meg a kommentárba, hogy mi a véleményetek ezekről a termékekről, mit próbálnátok ki ezek közül szívesen, vagy ami nektek is megvan, és ti már több véleményt tudtok róla nekem mondani. Ennyi volt ez a haul videó, amit szerettem volna nektek megmutatni. Ezek voltak az elmúlt 1-2 hónap termései, most egy kicsit szünetet tartok, megpróbálom ezeket élvezni, és használni őket, és kipróbálni végre. Nagyon örülök neki, hogy ezt a kis parfümszettet is fel tudtam bontani, megmutattam nektek. Aminek még nagyon örülök, az nem más, mint a pisztáciás parfüm a Zarából, és az illatok, amiket én mostanában rajongok értük, rajongok a parfümökért. A Givenchy puder, és ugyanúgy, hogy a korrektor is már alig várom, hogy tesztelhessem. A közeljövőben biztos majd fogom nektek mutatni, hanem más, akkor egy kedvences csalódások videóban, hogy majd hamarosan tudok nektek hozni egy újabbat. Addig is írjátok meg a véleményeteket, a kívánságotokat a kommentárba, kérdezhetek nyugodtan. Hamarosan újra jövök, addig is szép napot, szép tavaszt. Sziasztok!